horgászat megkezdése előtt bizonyára sokat érdekel, hogy vajon milyen vízmélységet rejt az előtte elterülő vízterület. Ez különösen felértékelődik közepesen mély vagy mély, ráadásul változatos mederszerkezetű állóvizen, ahol ez az információ rendkívül sokat ér. Én most a világ egyik legolcsóbb és igen hatékony vízmélységmérési módszerét és eszközét kívánom önöknek bemutatni. A vízmélységmérés egyik leghatékonyabb eszköze a hallradar. Azonban tudomásul kell venni, hogy ezek nem olcsó eszközök. Ráadásul a Magyarországon érvényben lévő halászatról és horgászatról szóló törvény értelmében november 1 és március 15 között tilos ezeket használni horgászati tevékenységhez. Ráadásul ugyanaz vonatkozik horgászversenyekre, ahol a felkészülési idő alatt, sőt, még az edzések folyamán is tilos a hallradar használata. Holott a mederszerkezet pontos ismerete tulajdonképpen eldöntheti a verseny végső sorrendjét. Bizonyára emlékeznek rá, hogy Írországban, vagy előtte Dél-Afrikában mennyire sok időt szenteltünk a mederszerkezet pontos feltérképezésének és a mélységmérésnek. E hasznos információk nélkül esélyünk sem lett volna bármilyen jó eredmény elérésére. Kezemben tartom azt az egyszerű kis eszközt, amelynek a neve Discovery LED. Ennek az elődje, a prototípusa az Írországban megrendezett FIDE világbajnokságon debütált. Ez már a továbbfejlesztett, végleges változat, amelynek legfőbb tulajdonsága, hogy 1 métert süllyed 1 másodperc alatt. Tehát egy olyan könnyített súlyról van szó, amely a vízmélységmérést rendkívüli módon megkönnyíti. Nagyon könnyű használni, hiszen nincs más teendő, mint bármilyen olyan végszerelékre fel lehet illeszteni, amelyen van egy karabineres forgó, ennek a karabinerébe beleakasztani, és már tulajdonképpen dobható is. A mélységmérés folyamata rendkívül egyszerű, azonban mielőtt ezt megkezdjük, szükség van még egy eszköze, amely nem más, mint egy digitális stopperóra. A felkapókat lehajtva már is indítom a dobást a kívánt távolságba. A becsapódás pillanatában megnyomtam a stopperórát, majd ahogy mederfeneket ért az ólom, meglazult a spic, már meg is kaptam az első értéket. A víz mélysége 4 méter 12 cm, ha nagyon pontos akarok lenni. A biztonság kedvéért ezt többször visszaellenőrzöm, tehát legalább egy 3-szor visszadobok ugyanarra a helyre, majd a mérési eredmények átlagát véve meghatározom a víz pontos mélységét. A következő mérés eredménye 4 méter 9 cm, tehát 3 cm-rel kevesebb, mint az előző. Következő mérési adat 4 méter 11 cm, hát ez volt a harmadik mérési adat, úgyhogy nyugodtan mondhatom, hogy a víz mélysége ezen a kiakasztási ponton megközelítőleg 4 méter 10 cm. Ahhoz, hogy a mérés pontosságát leellenőrizhessem, egy partról is használható hallradart vetek be. Ehhez a Vexillár szonárfónját használom, amely a legújabb generációs Wi-Fi alapú hallradarok egyike. Megpróbálom ugyanarra a helyre bedobni a jeladó egységet, és már is nézem, hogy mit mutat a képernyő. 4,2, 4,1, 4,1, stabilan 4,1 métert mutat. Tehát a mérés, amit a Discovery LED-del elsőként végrehajtottam, szinte centiméterre pontosan azonos a Vexillár által mért vízmélységgel. Néhány fontos információt szeretnék még megosztani annak érdekében, hogy a mérések értékelhetők legyenek. Hogyha közvetlenül magunk alatt leejtett ólommal, leejtett nehezékkel végezzük visszatartás nélkül a mérést, az már nem adja az 1 méter per szekundum süllyedési átlagot, sokkal gyorsabb ebben az esetben a nehezéknek a süllyedése. Akkor kapunk pontos értéket, ha a mélységmérő nehezéket eldobva, a zsinort mindvégig feszesen tartva, a botot azonos magasságba helyezve várjuk, amíg a mélységmérő nehezék a fenékre nem érkezik. Fontos, hogy a bot szöge mindig megközelítőleg azonos legyen minden egyes mérés során.
ne a vízre tartsuk, ne az égbe tartsuk magasan, hanem kb. Ez az a szög, ez egy olyan 30-40 fokos szög, ami ideális, ezzel tudjuk a nehezék süllyedését kontrollálni. A gyakorlati tapasztalat azt mutatja, hogy akkor kapjuk a legpontosabb mérési adatokat, hogyha az orsónk dobjára 20-as, maximum 30-as monofil főzsnort csévélünk. Hogyha ettől vastagabb a főzsnorunk vastagsága, akkor már pontatlanabb az érték, amit kapunk. Az elmúlt 2,5 év versenyzői tapasztalata mondatja velem, hogy ennek a kis praktikus eszköznek a segítségével olyan hasznos információkhoz jutottam hozzá, amelyek aranyat értek. Biztos veszem, hogy ön is a jövőben, ha még tudatosabbá és még eredményesebbé szeretné tenni horgászatát, használni fogja ezt.